Az idei filmkínálat igazi ingyenségeket tartogat a mozirajongóknak. Ma összegyűjtöttük nektek a 10 legfinomabb fogást a menüből. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdv újra a csatornánkon, ahol filmekről és könyvekről beszélünk, két különböző generáció szemszögéből. Mai top 10-es listánkon a legjobb filmeket raktuk sorrendbe, az szerint, hogy mi melyiket várjuk a legjobban. Szóval ez egy szubjektív lista, de nagyon kíváncsiak vagyunk a ti véleményetekre is, ezért örülnénk, hogyha kommentben megírnátok, ti melyik filmeket várjátok a legjobban. Talán észrevettétek, hogy már TikTokon is jelen vagyunk, plusz hetente 2 rövid videót is feltöltünk a YouTube Short szekcióba, és a többi közösségi média oldalunkra is. Szóval idén több tartalmat várhattok tőlünk, mint tavaly, több rövid közvetlen videót is a megszokott minőségi kidolgozott videók mellett. Akkor vágjunk is bele! A Pókember nincs haza óta hatalmas sikere után érkezik a Sony Pictures következő nagy dobása, amelyet állítólag azért késleltettek, hogy a két film ne legyen egymás riválisa a mozikban. A Jared Leto főszereplésével készült Morbiusról van szó, amely egyes pletykák szerint igazából azért késik, hogy leforgathassanak néhány jelenetet, valószínűleg egy post-credit megjelenést, a nemrég Golden Globe-ot nyert Andrew Garfield-dal, mivel a Morbius a Garfield által alakított csodálatos pókember idősíkjában játszódik majd, ráadásul egyre több pletyka kering egy újabb Garfield pókember mozi megjelenéséről. A Jared Leto által megformált antihős történetében Dr. Michael Morbius, a neves biokémikus elkeseredetten keresi a gyógymódot ritka betegségére, egyik próbálkozása során pedig megfertőzi magát valamivel, ami élő vámpírrá változtatja. Leto korábban már utalt rá, hogy a film egy jóval nagyobb univerzum része, hiszen, idézem, aki látta a Pókember nincs haza utat, az tudja, hogy a multiverzum hivatalosan is megnyílt. A Morbius idén április 1-én jelenik meg a mozikban. Előző videónkban, amit itt nézhettek meg, említettük, hogy a Doctor Strange az őrület multiverzumában első rendezőjelöltje, Scott Derrickson mindenképpen gótikus horror elemeket szeretett volna a filmbe, de a Marvel Studios ezt nem engedte. Ezért Derrickson egy másik projektbe kezdett, mégpedig a Joe Hill könyve alapján elkészült Fekete telefonba, ahol kicsit jobban kamatoztathatta a horror rendezői tehetségét. A történet a 70-es években játszódik, amikor egy kolorádói külvárosban gyerekek tűnnek el rejtélyes módon, és az emberek egy sorozatgyilkos sejtenek az ügy hátterében. A filmben a legújabb áldozatnak, a fiatal Finis Shaw-nak a történetét követhetjük végig, aki egy pincébe zárva várja, hogy valaki megmentse, miközben nővérének rémálmai vannak, amelyek pontosan leírják, mi történik a fiúval. A pincében a falon egy üzemen kívüli fekete telefon az egyetlen berendezési tárgy, és egy napon ez a telefon megcsörren. A vonal másik végén pedig a gyilkos korábbi áldozatai vannak. Az Ethan Hawke főszereplésével készült film egy szűkebb közönségnek már tavaly bemutatásra került a Fantastic Fest filmfesztiválon, a mozikban azonban csak idén június 24-én jelenik meg. Újabb antihőssel bővül a DC univerzum a Dwayne Johnson főszereplésével készült Black Adam-mel. Black Adam történetét kevesen ismerik, pedig ő a DC egyik legnagyobb főellensége, antihőse. Az első képregényemekben feltűnik, az 1945-ben megjelent Marvel Family első része volt. Black Adam egy hatalmas egyiptomi harcos volt, akit a varázsló Shazam 6 isten erejével ruházott fel, és a hatalmas Eden nevet adta neki, hogy harcoljon a gonosz ellen, amit ő meg is tett. Egy idő után azonban saját önző céljai elérésére használta a hatalmát, megölte a fáraót és uralkodni akart a világon. Ekkor kapta a Black Eden nevet Shazamtól, aki már képtelen volt megfosztani az erejétől, ezért az univerzum legtávolabbi csillagára száműzte, ahonnan 5000 év múlva visszatér, és kicsit sem jókedvű. Dwayne Johnson mellett a főbb szerepekben Noah Centineo-t, Aldis Hodge-t, Sarah Shane-t és Pierce Brosnant láthatjuk majd. A Black Adam idén július 29-én jelenik meg a mozikban, majd 45 nappal később az HBO Maxon is elérhető lesz. Szeretnél tagja lenni az egyre bővülő Two Generations közösségnek, ahol minden kommentre válaszolunk, és folyamatosan új tartalmakat osztunk meg, akkor feliratkozhatsz a csatornánkra, és követhetsz bennünket közösségi médiában is. Nagyon igyekszünk, hogy a videóink a lehető legjobb minőségűek legyenek, és mindig a legfrissebb információkat szolgáltassuk nektek, ami nem kis munka. Ezért sokat jelentene, ha lájkolnátok és megosztanátok a videóinkat a barátaitokkal. Köszönjük! Egy világjárvány kellős közepén talán nem a legjobb ötlet katasztrófafilmet készíteni, de ahogyan a Don't Look Up tavaly decemberben már bebizonyította, lehet ezt még ilyenkor is jól csinálni. A hamarosan megjelenő Moonfall-ban
A Függetlenség napját és a holnap utánt is jegyző Roland Emmerich ismét megmutatja nekünk, hogyan lehet a leglátványosabb világvégét összehozni. Ezúttal olyan sztárokkal, mint a Trónok harcából ismert John Bradley, Halle Berry, Patrick Wilson, Donald Sutherland és a katasztrófa filmekben előszeretettel elhalálozó Michael Peña. Meglátjuk, hogy ennek a filmnek megéri a végét. A nem túl komplikált sztori szerint a holdat egy rejtélyes, ismeretlen erő eltéríti a pályájáról és egyenesen a föld felé irányítja. Hőseink a becsapódás előtt alig néhány héttel indulnak el a lehetetlennek tűnő küldetésre az űrbe, hogy megmentsék a földet, a Moonfall pedig idén február 3-án robban be a mozikba. Igazi sztárparádéra számíthatunk a műfajokat egybeolvasztó romantikus akció-kaland vígjátékban, az Elveszett városban, amelyben Sandra Bullock nem csak a főszerepet játsza, de producerként is tevékenykedik, olyan neves színészi kollégákkal, mint Channing Tatum, Daniel Radcliffe, Da'Vine Joy Randolph és Brad Pitt. A film előzeteséből kiindulva fergeteges szórakozásra számíthatunk az írónő Loretta Sage kalandjaiban, akit egy milliómos rajongója árabol, mert azt hiszi, hogy a nő elvezetheti őt a regényeiben szereplő ősi városba, amely milliónyi kincset rejteget, de valójában persze csak az írónő képzeletének szüleménye. Vagy mégsem? Megtudhatjuk idén március 25-én. Az Oscar-díjas forgatókönyvíró Graham Moore első rendezésében saját Jonathan McLean-nel közösen írt forgatókönyve alapján készült a The Outfit című bűnügyi dráma, amely top 10-es listánk 5. helyén landolt. A szintén Oscar-díjas Mark Rylance, Zoe Deutsch és Dylan O'Brien főszereplésével megjelenő filmben Rylance egy londoni mesterszabót alakít, aki egy személyes tragédia után Chicago belvárosába költözik, hogy ott készítse utánozhatatlan, de méregdrága öltönyeit, azon keveseknek, akik meg tudják fizetni, leginkább egy hírhedt gangster család tagjainak. A film egy végzetes éjszaka történéseit dolgozza fel, amikor a szabóműhely egy gangsterháború színhelyévé válik. Hogy a Rylance alakította Leonard ki tudja vágni magát szorult helyzetéből, megtudhatjuk idén február 25-én. Az óriási sikerű Toy Story sorozat már 1996-ban beírta magát a filmtörténelembe, mint az első teljes mértékben 3D animációval készült egészestés film, azóta pedig több millióan nézték az újabb részeket világszerte, nem egyszer rekordbevételt produkálva. Annak ellenére, hogy az eredeti stábból többen is azt rebesgették, hogy a Toy Story-nak nem lesz több része, senkit nem lepett meg a hír, hogy spin-off készül a legendás sorozathoz, a csillagharcos Buzz Lightyear történetéből. A június 17-én megjelenő film címe Lightyear, és a bemutató alapján már is látszik, hogy a Disney és a Pixar mindent megtett, hogy méltó legyen a nagy elődökhöz. Buzz Lightyear hangját a Toy Story sorozatban Tim Allen alakította, a Lightyear rendezője Angus MacLane azonban azt nyilatkozta, hogy a spin-offhoz Chris Evans volt az első és egyetlen választás, sőt észrevehetjük, hogy maga Buzz is hasonlít Evansre. Jól fut a szekér a Naughty Dog házatáján. A Santa Monica-i játékstúdiónak idén 2 játékát is megfilmesítik. Az egyik a Pedro Pascal és Bella Ramsey főszereplésével készült The Last of Us sorozat, amelyről top 10 sorozat megjelenési videónkban beszélünk majd. A másik pedig a Tom Holland és Mark Wahlberg főszereplésével készült Uncharted, ami szinte már a moziajtóban toporog, ugyanis február 18-án jelenik meg. A film forgatása a Covid-járvány miatt annyira elhúzódott, hogy csak több mint 1 évvel az eredeti tervezet megjelenése után láthatják a rajongók. A pörgős kalandfilm az Uncharted videójáték eredet történetét és előzményeit mutatja majd be. Guy Ritchie idén ismét új filmmel jelentkezik, és a bemutató alapján most sem fogja meghazudtolni önmagát. A Bluff, a Ravasz, az Agy és 2 füstölgő puskacső és a Sherlock Holmes filmek rendezője, mint általában most is aktívan részt vett a forgatókönyvírásban is, sőt a film utómunkálataiban is. A Jason Statham főszereplésével készült Operation Fortune Rooster a szuperkém Orson Fortune történetét meséli el, akinek meg kell keresnie egy szuperfegyvert és megakadályozni annak rossz kézbe kerülését. A világ körüli hajszában egy hollywoodi szupersztár lesz a segítségére, nem teljesen szabad akaratából, akit majd Josh Hartnett alakít. A szereplőgárdában találkozhatunk még Aubrey Plazával, Cary Elwessel és Hugh Granttel, a történet pedig remélhetőleg hasonlóan csavaros lesz, mint az Guy Ritchie-től megszokhattuk. Az Operation Fortune Rooster március 18-án kerül a mozikba. Top 10-es listánk első helyén a denevéri jelmezbe bújt vámpír Robert Pattinson áll a legújabb Batman filmmel, amelyet a sok halasztás után már türelmetlenül várunk.
A filmből megjelenő újabb és újabb képsorok alapján ez lesz a valaha készült legsötétebb, legerőszakosabb Batman film, és bár sokan nem tartották a legjobb választásnak Pattinsont a denevéri elmezes Gothami igazságosztó szerepére, egyre inkább az az érzésünk, hogy képes lesz teljesen új színben feltüntetni az eddig leginkább nyugodt, laza, milliómos Bruce Wayne-t. Pattinson az eddig megjelent trélerekben két lábon járó időzített bombaként dühöng és tombol Gothamben, ezzel megidézve az eddigi leglabilisabb, legkiszámíthatatlanabb Batmant. A parádés szereposztásban Pattinson mellett olyan nagy neveket láthatunk, mint Zoe Kravitz, Jeffrey Wright, John Turturro, Andy Serkis és Colin Farrell. A Batmant idén március 4-én mutatják be a mozik. Ennyi volt a mai 10-es listánk a legfrissebb filmmegjelenlésekről. Ti másként rangsoroltátok volna a filmeket? Kihagytunk talán valamit, ami szerintetek mindenképp a 10 legjobb közé kellett volna kerüljön? Írjátok meg kommentbe! Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, és külön köszönet azoknak, akik videóról videóra itt vannak velünk és támogatnak minket lájkjaikkal, hozzászólásaikkal. Nagyon nagyra értékelünk titeket, és sokat jelent, hogy itt vagytok velünk, és motivációt adtok nekünk a folytatáshoz. Üdv a családnak, legyetek jók! Sziasztok!